Sziasztok! Ma megnézzük, hogy mit nem mond el ez a szeretett kedves, vagy akire gondoltok. Hát most megint azt mondtam, hogy szeretett kedves. No mindegy, akkor valószínűleg róla beszélünk. Úgyhogy megnézzük, hogy mi az, amiről nem akar nektek mondani semmit. Úgyhogy neki is látunk. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából 3 lapot kérek szépen. És az a kérdés, hogy mit nem mond el ez a szeretett személy. Ez lesz itt az első, aztán itt a második, inkább ide lehozom, és a harmadik. És megnézzük a következő kártyát, hogy abból mi az, amit nem mond el ez a szeretett személy. Mit nem mond el, pedig nem ártana, ha tudnál róla. És lássuk. Jó, ez volt a második, és akkor a harmadik, az pedig az el nem mondott, vagy ki nem mondott szerelmetes érzések kártyája. Ebből pedig azt, hogyha mégis beszélne, akkor mit mondana. Így. És meg is van a harmadik. Jó. No, akkor lássuk. Egy picit elrébb hozom. Jó, akkor az első az uralkodó, a kelyhek királya és a kardok 5-ös. A másodikból kijött a kardok királynője, a kelyhek 10-es, és ide pedig a kardok apródja jött ki. Nos, úgy látom, hogy ő egy olyan szituációban lehet, ahol ő megéli azt az életében, hogy ő a mindenek ura. Lehetséges, hogy van egy családja, vagy a családjában ő úgy tud viselkedni, vagy úgy éli meg az életet, hogy ő a család feje, ő a döntéshozó, vagy legalábbis ezt képzeli magáról, ugye még ez sem biztos, hogy így van, de legalábbis ezt képzeli magáról. Ebben az esetben van mellette biztos valaki olyan, aki ezt elhiteti vele, vagy akik ennek statisztálnak. Mert ott látom mellette a kelyhek királyát is, aki viszont teljesen másfelé néz, mint ahol ő az uralkodást, mint ahol ő uralkodik. A kelyhek királya nekem ebből azt mondja, hogy ez egy látszat az uralkodás. Tehát az a minőség, amit ő ott megél, az egy nagyon is látszat dolog, nem valós. Az érzései azok egészen másfelé vinnék, és ebből bizony rengeteg konfliktusa van. Mert itt van a végén a kardok 5-ös, ami alapvetően a konfliktusok, a veszekedések, a viták lapja, és itt most azt gondolom, hogy ezek a viták lehetnek kívül, lehetnek belül, tehát önmagában is küzdhet. Hát például, hogyha ez egy olyan személy, mint ahogy mondtam, hogy van neki egy családja, és közben a szíve az meg egészen más szeretne. És nem azt jelenti, hogy nem szereti a családját, hanem bizony az életünknek egy szakaszában elérünk oda, hogy elérhetnek sokan oda, hogy a szeretetnek egy másfajta dimenziójára vágynak, és lehet, hogy meg is tapasztalják, mert hogy megesik időnként, hogy az égieknek egy ilyen játéka van, hogy küldenek egy olyan személyt, akivel megtapasztalja, hogy a szeretet az nem csak olyan, mint amit eddig ő élt, hanem másfajta is lehet.
Hasonlóan, mint amikor az ember anya lesz, az ember lánya anya lesz, akkor megtapasztalja, hogy van a szerelem, amit a társunk, a párunk iránt érzünk, és van az anyai szeretet. Mindegyik önálló, mindegyik határtalan tud lenni, de teljesen más jellegű, és olyan, mintha így ez a szeretett személy, vagy ez a személy, aki itt most éppen nem mondja el ezeket a dolgokat, olyan, mintha ő ebből részesült volna az elmúlt időszakban, és bizony ez ő benne még nem került a helyére. És emiatt ő aztán meglehetősen sokat vívódik. És a következő sorban a kardok királynője van. A kardok királynője, aki lehetséges, hogy ennek az uralkodónak a párja, ugye, mint mondtam, ha neki van egy családja, akkor lehetséges, hogy az ő párja egy ilyen kardok királynője személy, akiben kevés az érzelem, mert a kardok királynője egy olyan személyt szokott jelenteni, aki már megégette magát érzelmileg, és úgy döntött valahol valamikor, hogy akkor az érzelmeket hátra teszem, félrerakom, és csak pusztán aggyal és gondolattal élem meg az életet, és hagyjon engem békén mindenki, aki érzésekről akar itten beszélni. És ez a kardok királynője egy nagyon okos, nagyon racionális, de nagyon hideg is tud lenni, de semmiképp sem olyan érzelmes, mint a kelyhek királya, és nem a kelyhek királyának a párja. Lehet az uralkodóhoz, hiszen az uralkodó is egyfajta logikán, gondolatokon alapszik, tehát az uralkodónak a működése, az élettel való életet megélése, az is a logikán és kevésbé az érzelmeken alapszik, és így akár lehet jó párja, hiszen jól meg tudják érteni magukat egymással bizonyos dolgokban, de nem az érzelmekben. És annál is inkább gondolom, hogy ez egy lehetséges felállás, mert itt középen a kelyhek tízese jött ki, ami ebben a pakliban, vagy ebben a taróban a családlapjával azonosítjuk. Más kártyákban inkább az érmék tízese, de itt kifejezetten a család, a boldog, a szivárvány alatt működő család, viszont lehetséges, hogy ez egy ilyen szivárványos, tehát ilyen látszat, mint a déli báb. Az is csak egy ilyen látomásszerű dolog, mert nekem itt a szivárvány alatt olyan látomásszerű az a ház, tehát nem egy valós ház, az ilyen magamutogató, kevéssé van ott őszintesség és tisztaság. Hát érzelmek szerintem meg az meg végképp nem nagyon szokott lenni. Szóval ez a család ennek a kártyának a családi jelentése szerintem nem ez a nagyon őszinte és nagyon szeretetre alapuló család, hanem sokkal inkább ez a látszatérzelmek, látszat dolgokat felvillantó, vagy legalábbis most határozottan ebből a szögből, ahonnan nézem, határozottan ez a minden elmosódik, minden olyan zavaros nekem, szóval, hogy nem egy tiszta és tiszta alapokon lévő család, és ezért gondolom, hogy bizony ezek itt összefügghetnek, és ez a három lap mutatja a család és a családfő és a társának a szerepét, és itt van mellette a kardok apródja, aki viszont a taróban a felismeréseknek a alapja is. Ugyanis úgy tűnik, hogy ő
kezd ráébredni arra, amit én mondtam az előbb, hogy ez a család, ez egy látszat. Tehát amin ő uralkodik, az egy látszat dolog. Vagyis, hogy az ő uralkodása is egy látszat dolog, és ez a Kardok apródja erről beszél, ezt mutatja meg. Ez az, amit szerintem ez a személy nem igazán akar elmondani, mert először neki magának kell szembesülni ezekkel a dolgokkal, és ez igen fájdalmas lehet, amikor az ember leél akárhány évet, 5-10-20 évet abban a tudatban, hogy ő egy családnak az uralkodója, tehát egy családon uralkodik, egy családot eltart, vezet, és közben pedig kiderül, hogy az egész csak látszat. Ez lehet ez a látszat az is, amit itt az elején mondtam az uralkodónál, hogy elhitetik vele, hogy ő az uralkodó, és közben rájön, hogy dehogy is te vagy, te sose voltál. Szóval, hogy ez ilyen felébredés is lehet, hogy egész eddig abban a tudatban élt, és minthogyha most kezdene ráébredni. Talán ezért is ilyen elmosódott nekem itt ennek a családnak a kártyája, hogy ő ezt most kezdi észrevenni, hogy ez nem is olyan igazi volt. Tehát ezzel a felismeréssel, ezzel a tisztánlátással, amit a Kardok apródja jelent, ezzel most kezd ráébredni. Lehetséges, hogy annak hatására, hogy ő megismerte, vagy szembe találkozott az érzéseivel, amit korábban ő nem tapasztalt meg, és ezek az érzések bizony olyan irányt mutattak neki, ami eddig eszébe sem jutott, és bizony, ha ebből a szemszögből nézzük, akkor nagyon is lehetséges, hogy ő emiatt sokat szenved, sok belső fájdalmat él meg, mert azzal szembesülni, hogy az életem nagy része hazugságokra épült, vagy minden látszat volt, vagy én csaptam be magamat, ez első pillanatban ez így nagyon nehéz, és nagyon fájdalmas is tud lenni. Viszont azt tudom erre mondani, hogy ez a lehető legjobb dolog, ami valakivel történhet, hogyha egyszerűen eljut odáig, hogy elkezdi beismerni, hogy amit eddig csináltam, az nagyon-nagyon nem volt jó, az nagyon-nagyon csak látszat dolog volt, és nagyon a másoknak való megfelelés hatására csináltam ezeket a dolgokat, mert ezután, ez körülbelül olyan, mint amit az egyik videóban mondtam, tehát, hogy az egónkkal való megküzdés az ott kezdődik, hogy egyrészt felismerjük azt, hogy miben éltem, mint ahogy ő most már kezdi felismerni, kapott valamiféle tisztánlátás energiáját, hogy most lássál már, édes. És amikor felismerjük, akkor nagyon sokszor az a reakció rá, hogy ez hülyeség, és így zsúgy, el is küldjük ezt a felismerő gondolatot vissza oda, ahonnan jött, mert hát ez hülyeség, ezzel nem foglalkozunk. Viszont ha már megjön egy ilyen gondolat, akkor én javaslom mindenkinek, hogy ezzel nézzen szembe. Ugyanis az az első út a valódi tisztánlátás felé, hogy lássa a saját életét is, hogy miért van ott, ahol, mit kell ott csinálnia, és miért ülsz itt például a videó előtt, mert semmi nem véletlen, ez sem, hogy itt vagy és nézed, és ezeket a kérdéseket célszerű lenne magadnak is majd föltenni, hogy miért nézek én ilyen videókat, mit várok tőle, és amikor azt várom, az a válasz mondjuk, hogy azt várom tőle, hogy az én gondolatomat alátámaszza, akkor ez bizony az egónak a harca, és nem a szív, meg nem a lélek. Úgyhogy itt, ha a lélekhez szeretnénk közeledni, akkor úgy, mint ennek az uralkodó, a látszat uralkodó személynek,
föl kell tenni a kérdés, hogy miben éltem, és miért éltem úgy, és miért volt az akkor jó nekem, és nem kell ehhez hozzátenni, hogy hú, milyen voltam, tehát jelzőket. Egyáltalán nem, mert nem az a lényeg, hogy most mi minősítsük magunkat, hogy miért úgy csináltuk a dolgokat, ahogyan csináltuk, ahogy ő neki sem az a feladat, itt láthatjátok, sehol nincsen az, hogy ő neki ezt el kellene ítélnie, ahogyan ő viselkedett, vagy bárkit, például, hogy őt miért hagyták ebben a tudatban, vagy ebben a hiszemben, hogy hitben, hogy ő uralkodik valamin is. Egyáltalán nem lényeges, neki akkor azt ott úgy kellett megtapasztalnia, és most pedig elérkezett az idő számára is, és valószínűleg sokatok számára is, hogy ezekkel a dolgokkal, az életnek a megélésével most kell szembesülni, és azt mondani, hogy akkor lássuk. Lássuk, hogy mit éltünk eddig, és lássuk, hogy ez hogy van valójában. És mondom ezt azért, mert a következő 7 évünk így a nagyon hirtelen, tiszta gondolatoknak az időszaka lesz. Az Uránusz belépett az ikrekjegyébe, az minden, a gondolat, az ikrekjegye az a gondolatokról szól, a tanulásról, és az Uránusz az pedig, hát mondjuk nem egy kedves energiát közvetít, hogyha nem vagyunk hajlandók szembenézni ezekkel a dolgokkal, tehát itt most azt mondanám, hogy a kardok apródja, ez lehet ennek az energiája, hogy egy ilyen hirtelen bevillanásszerű ráeszmélés, hogy édes Istenem, mit csináltam én eddig, és akkor ez ennek a hatása, és bizony ez mindenkinél be fog aktiválódni, mint mondtam, a következő 7 évben. Nem baj, hogyha elé mentek, mert akkor kevésbé fog fájni, amikor ez így le akar sújtani azzal a karddal. Úgyhogy valószínűleg ezért vagytok itt, hogy ezt is, erről is halljatok, hogy ezzel bizony majd szembesülni kell. Úgyhogy ő azt csinálja most, hogy elkezdi ezt a szembesülést, és mindennek a motivációja az, hogy ő benne éledeznek az érzelmek, amelyek más irányba húznák őt, a szíve más irányba húz, ahogy szoktuk mondani, mint amerre az arcát fordítja, mint amerre ő maga fordul, de ez csak idő kérdése, mert amikor majd fölfedezi saját életét, a saját gondolatait, akkor már tisztában tud változtatni rajta. No, és akkor tovább megyünk, és megnézzük, hogy mit mutatnak itt ezek az alsó írásos lapok, és következzen az első. Az első lap arról beszél, hogy még nincsen elég akaratereje ahhoz, hogy változtasson, szóval ő még nem kész arra, ami ezzel a nagy változtatással jár, még nem kész arra, hogy itt az érzelmeit, ami már megjelent, és már királlyá nőtte magát, tehát már nem egy apród, már nem egy ilyen kis jövőmenő, vagy egy lovagocska jövőmenő érzelmekkel, aki udvarolgatgat. Nem, itt egy király érzelmével bír már, de még nem kész, még nincs meg benne az akaraterő, hogy ezt a kettőt, a két énjét, azt harmóniába hozza, azt kiegyensúlyozza, és annak megfelelő döntéseket hozzon. A második kártyánál viszont azt mondja, hogy szüksége van ezekre a triggerpontokra, ezekre a piros zászlókra, ezekre az impulzusokra, amelyek mostanában érik, illetve itt ezek a felismerések, azért, hogy megtanítsák őt, hogy milyen a valódi szeretet. És annyira összhangban van, amit mondtam az elején, pedig nem olvastam el, miről szólnak itt lent a kártyák, és szóval tényleg, hogy neki
most érkezett el az az idő, amikor ezekkel a látomásokkal, illúziókkal szembesülnie kell, és ebből kell megtanulnia, és ebből kell ráébredni arra, hogy mi a valódi szeretet. Na, és akkor lássuk a harmadikat. Ez pedig arról beszél, hogy egy egészségtelen kapcsolatban van, de nem tudja nem tud ezen még változtatni, nem áll még készen, hasonlóan az előzőhöz is, hogy még szüksége van ilyen triggerekre, olyan mindennapi eseményekre, olyan fájdalmas pontokra, hogy benne meglegyen a szükséges akaraterő ahhoz, hogy ő aztán készen álljon arra, hogy változtasson. Ez is például egy mérleg jellegzetesség, hogy ő nagyon-nagyon képes tűrni, nagyon igyekszik alkalmazkodni, és még mindig, és egyszer csak amikor elfogy benne a türelem és az alkalmazkodó készség, akkor fogja az egészet, mármint az egész terepútját, az egész cuccát, összecsomagol, és azt mondja, hogy kabátén mentem. Nem is biztos, hogy most így leordítja a népességnek a fejét ott körülötte, hanem fogja magát és megy. Na ez körülbelül erről beszél ez a lap, hogy egyelőre ő neki még szüksége van erre az egészségtelen kapcsolatra, szüksége van arra, hogy ezek a dolgok őt triggereljék, nyomkodják a piros gombjait, és ő neki még így fel kell magát spanolnia ahhoz, hogy ő képes legyen változtatni a saját életén. Egyelőre csak ott tart, hogy magában vívódik, de még nem áll készen. És ő ezt csinálja most, és ezt elmondaná azért ezeket a dolgokat, hogyha beszélne egyáltalán ilyenekről, de hát valószínűleg ilyen mélyen azért nem mondja ki, meg nem is biztos, hogy ő magában ezzel ennyire tisztában van, mint ahogy itt mutatják a lapok, de mi most már tudjuk, hogy ő ilyen állapotban van, és hát köszönöm, hogy itt voltatok, és mint látjátok, megint olyan nagyon harmóniában van. Én hát nagyon-nagyon elcsodálkozom mindig, amikor ezeket csinálom, hogy mennyire harmonikusak a lapok egymással, hogy milyen kerek történetet, kerek dolgot tudnak elmondani, és mit közvetíthetek nektek. Köszönöm, hogyha itt voltatok, és köszönöm, hogyha megírjátok kommentben az, hogy nektek, vagy ti tapasztaltatok-e már magatokon ilyen triggerpontokat, ilyen red flageket, amikről később jöttetek rá arra, hogy az titeket mennyire zavar, vagy esetleg itt, mint ami kijött, hogy bizony egy látszat életben éltetek x ideig, és kezd felnyílni a szemetek, vagy például ennél, amit mondtam, hogy van már hatással rátok ilyen szempontból, például az Uránusz jegyváltása, hogy elkezdődött már ez a hirtelen bevillanás, mert, mint mondtam, ez mindenkinél el fog jönni a következő időszakban, attól függően, hogy egyébként a születési horoszkópotokban hogyan állnak a házak, meg a bolygók, és kinél erősebb lesz, kinél gyöngébb, de hogy senkit nem hagy nyugton, az egészen biztos. Legfeljebb csak nem tudtok róla, és ha viszont ezt így megnézzük, akkor abból már lehet tudni, hogy ja, most azért van. Például a 6-os házamat éri el nekem itt az ikrekben az Uránusz, és ez bizony csinál olyat, hogy 6-os házban, egyrészt az a munkaháza, másrészt pedig az egészség, és akkor kisebb egészségügyi problémák jöhetnek. Nem feltétlenül, tehát hogyha így tudja az ember, hogy erre rákészül, akkor igyekszik a legkisebb jelekre is
ellen dolgokat tenni, és akkor nem lesz belőle ilyen nagyon nagy tragikus problémák, úgyhogy ilyen módon is ki lehet ezeket védeni, de például, hogyha vita lenne belőle, akkor erre is föl lehet készülni, amikor az ember úgy fölhúzza magát, hogy ja, akkor nem fogok én ezen vitázni, hát ez csak az Uránusz csinálja, és akkor megyünk tovább. Szóval így is lehet, hogyha tudjuk, ha tudunk erről, és akkor fel lehet készülni. Szóval egyáltalán, hogy szoktattok-e, vagy feltűnt-e már ilyesmi nálatok, ha ezt is megírjátok, nagyon köszönöm. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és egyéni konzultációt tudtok kérni, a leírásban ott van az elérhetőségem, és minden más is, de hogyha csak rám írtok az elérhetőségen, akkor ott meg tudunk beszélni bármit. És mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!